A hűvösre fordult őszi időjárás hatására újra benépesültek a kiskunsági szikestavak. Az első északról érkező madárvendégek elsősorban a vadlibák tömegei lepték el Fülöpszállás környékén a némi vízzel feltöltődött Kelemenszék tó egy részét, hogy itt pihenjenek, éjszakázzanak. Sajnos az aszályos ősz kevés táplálékot hagyott a tavak környékén, így a vadlibák a környező rétegre járnak ki eleséget keresni. A korán érkezett madárcsapatok megjelenése azt is jelzi, hogy az északi költőhelyeiken már gyakoriak a fagyok és elfogyott a táplálék. A Kiskunsági Nemzeti Parknak ezen a szigorúan védett területén a vadlibák biztonságban érzik magukat, távolról történő megfigyelésükre a Nemzeti Park szakemberei másfél kilométer hosszú tanösvényt alakítottak ki, megfigyelő kunyhóval és tornyokkal. Ezek felkeresése szakvezető segítségével lehetséges.